Voltak, akik már a hétvégén sokat gyalogoltak. Látnivalókkal tarkított útvonalakon rendezték a 29. kanizsa teljesítménytúrát. A résztvevők 10, 20 és 30 kilométeres távot teljesíthettek a Dr. Mezső Ferenc Gimnázium és a Kanizsa Kultúra Egyesület által szervezett programon. Általában 200-nál is több természetbarát vállalja az őszi gyaloglást, melyre a helyiek és a környékbeliek mellett a szervezők távolabbról is várnak túrázókat. A cél, hogy a résztvevők jobban megismerjék Kanizsa és környékének természeti és épített környezetét. A mezőgimnázium rajtjából indulva a megszépült környezetű csónakázótó mellett haladnak el túrázóink, majd a Bagolai hegyen, Bagolán, a Szigecskei réten, a Liszói szőlőhegyen. A Romlottvár egykor szebb napokat is látott épületét is megtekinthetik, a csodálatos miklósfai parkerdőbe is benéznek. Aztán a sitaket öreg fái mellett elhaladva már a célba veszik az irányt.